Sziasztok, szép jó estét mindenkinek! Niok könyvklub kibeszélő, és ebben a pillanatban néztem rá a YouTube-on, hogyha minden igaz, ez a 83. részünk. 83. olyan hónap, képzeljétek el, amikor a hónap utolsó vasárnapja van, és oda nézek, és kibeszéljük az adott havi közös könyvet. Ez azt jelenti, hogy ez a 83. közös könyvünk, ami azért egészen elképesztő. Nem tudom, van-e olyan rajtam kívül, aki mindet olvasta, de határozottan én mindegyik könyvet olvastam az elmúlt években, de hát nyilván azért sok-sok év volt, mire eljutottunk ehhez. Na, sziasztok, sziasztok! Remélem, hogy minél többen tudtok csatlakozni. Sokan írtátok, hogy jönnétek, de van, aki még nyaral, meg gyerekezik, meg most teszi le a gyerekeket, de tudom, hogy rengetegen utólag is visszahallgatjátok, visszanézitek, ez tényleg nagyon megtisztelő. Írjatok, hallotok-e? Beraktam most a fület, remélem, hogy jól hangzik. Jól hangzik, vagy jó hallani? Beszélgetni fogunk. Sziasztok, niok tagok, sokan köszöntitek egymást. Itt vagyok a új kedvenc pólomban, ugye, de sokan láttátok már a könyvhéten. Egyébként ezerrel készülünk a könyvfesztiválra, hogy addig még mondjak néhány dolgot, ami ilyen felvezető lehet. Egyébként decemberig már, és nem hogy decemberig, de már következő év elejéig meg vagyunk egyébként közös könyvekkel, úgyhogy nagyban zajlik ám a háttérben a munka meg az előolvasások. Vannak könyvek, amikkel már hónapokra előre meg vagyok, és vannak könyvek, amelyekkel mondjuk nem tudom, még ugye saját kiadás nyomdába megy, úgyhogy majd még újra el fogom olvasni, amikor együtt is olvassuk. Sokszor az van azért, hogy hónapokkal előbbre olvasom a könyveket, és akkor ezért ismétlésképpen gyakorlatilag kétszer olvasok egy könyvet, hogy a kibeszélőn képbe legyek, mert hát azért vannak érdekes módregények, amikben jelenetek vannak, szereplők vannak, nem tudom, szituációk vannak, ez a nagyon izgalmas néha elgondolkodni, amik így beégtek, de nagyon sok olyan is van, amiről egy árva mondatot nem tudnék mondani. Na jó, az túlzás, de nehezen, vagy nagyon kellene kutatnom a memóriámban, vagy meg kéne néznem a fülszöveget. Pedig szerettem őket, mert hogy nyilván én választom ki a közös könyveket, már a csapat is segít előolvasni, de a végső döntést én mondom ki, és nem volt olyan közös könyv, amit nem szerettem. Max egy-egy, amivel úgy meggyújt nekem is a bajom menet közben. Meg azért az első években nem mindig olvastam előre, de azért most már az utóbbi egy-két évben, sőt, azért egy-két-három évben most már előre olvasok mindent, hogy ne legyen még véletlen sem zsákba macska. Eleinte jó játék volt, hogy így veletek együtt, de aztán rájöttem, hogy ez nem jó, mert sokan elvárták, hogy én azért olvassam előre, ami teljesen jogos, úgyhogy ez megváltozott. Na, nagyon sokan vagytok. Hát amúgy sejtettem, mert hogy egyrészt nyár van, talán jobban ráér mindenki, másrészt azért látszott, hogy ez megint csak egy ilyen közönség kedvenc könyv lesz és lett. Egyébként is azért a krimi az egy nagyon-nagyon népszerű műfaj minden évben, ezért van az, hogy az az egy, ami gyakorlatilag minden évben visszatér. Próbálunk azért ebben is újdonságot mutatni, és azért is választottam ezt a könyvet, mert hogy szerintem ez egy ilyen műfaj határon lévő könyv. Én azt gondolom, hogy nem egy klasszikus krimi, de beszélgethetünk arról, hogy ti mit gondoltok, hogy szerintetek egyáltalán egy klasszikus kriminek mondható-e, vagy egyáltalán mi a kriminek ki mit érez kriminek, nem azt mondom, hogy mi a definíciója, mert az szerintem tök mindegy, hanem hogy mi olvasók mit gondolunk arról, hogy mi a krimi. Én szerintem egy jó krimi az, amikor van azért egy detektívünk, és ez a detektív végignyomoz, és adott esetben mi is képben vagyunk azzal, hogy ez a nyomozás zajlik. Közben eszembe jutott egy valami, ne haragudjatok. Megpróbálom rátenni. Ajajaj. Ki? Ki kell kapcsolnom egy értesítést, mert akkor viszont tuti megszakad. Itt vagytok még, hallotok még, jelezetek kérlek. Szóval visszatérve a műfajhoz, de azért várom, hogy itt vagytok-e, de szerintem igen. Itt vagytok szerintem. Oké, szóval beszélek tovább, aztán remélem, hogy nem szakadt meg, és nem feleslegesen beszélek. Néha azért meg szokott trükközni ez a kibeszélő, meg az élő maga, meg a Facebook, meg az internet, meg a mindenféle. Szóval a lényeg az, hogy ez nem feltétlen egy klasszikus krimi, és igen, ott tartottam, hogy számomra mi a klasszikus krimi, vagy mi a krimi, de amúgy nem mondanám thrillernek sem egészen, mert hogy amúgy a thrillernek az egyik, nem tudom, alap sajátossága szerintem, nem hiába nem olvasok thrillereket, az, hogy félelmetesek, én nem bírom a félelmetes dolgokat, ezt
sokszor elmondtam már, ennek talán oka egy túl korán elolvasott Stephen King, akit rendkívül nagy írónak tartok, de egyszerűen túlságosan korán szereztem egy nagy traumát. Nyilván túlzok, de én nem bírom a félelmetes dolgokat, és az olvasásban azért nehéz, mert még a te fantáziád még hozzátesz. Egyébként elgondolkodtam rajta, hogy tehát nekem még ugye sokszor meséltem már ezt is, de Colin Hoover Verity-jével is meggyűlt a bajom, abban a pillanatban letettem, amint a tudjuk ki, ránéz, tudjuk kire, szóval én nem bírom ezt, de lehet, hogyha mondjuk egy tengerparton futnék neki egy hasonló regénynek, akkor menne, majd lehet teszek egy próbát vele. Na tehát ebben szerintem semmi félelmetes nincsen. Ellenben egy szuper csavaros regényt tartok a kezemben. Az elején tudjátok, azokhoz beszélek, akik esetleg ráakadnak erre a videóra és nem olvasták, nagyon röviden összefoglalnám a lényeget. Kicsit a Fehér Lotushoz hasonlítja egyébként a regény hátulján a People magazin, ami azt gondolom, hogy valahol túlzás, valahol pedig egyébként megadom. Könnyű egyébként a hangulatát azonosítani a Fehér Lótusszal, és szerintem amiben egyébként legjobban hasonlít a Fehér Lótuszhoz, hogy ebben a regényben, amit egyébként szerettem, nincs egyetlen pozitív karakter sem. A Fehér Lótusz is alapvetően szerintem kicsit ilyen, minden karakterről kiderül, hogy rossz, vagy valamilyen erkölcstelen dolgot csinált, vagy igazából csinálna bármit is a pénzért. És azt gondolom, hogy ebben a kvázi társadalom kritikában kapcsolódik ez a két világ, akár Fehér Lotusz, akár a viperák, szóval, hogy ami az erősség a könyvnek szerintem, hogy egy olyan társadalmi réteg életébe pillanthatsz bele, még a fikció is, ami azt gondolom, hogy egyébként nagy eséllyel létező jelenség lehet. Milliárdosok, gazdag emberek, olyanok élete, akik nem új gazdagok, hanem beleszülettek már ebbe a vagyonba, bár hozzáteszem, hogy az írónő egy interjúban elmondja, hogy kifejezetten motiválta, hogy bemutassa egy olyan nő életét, tehát egy olyan három különböző női karaktert akart bemutatni, majd aztán elmondjátok, mennyire sikerült neki, egy olyat, aki beleszületett ebbe a féktelen gazdagságba, egy olyat, aki megdolgozott érte, és egy olyat, aki, hogy is fogalmazott, mindjárt nézem a jegyzetemet, bocsássatok meg, egy olyat, aki beleházasodik, aki beleszületik, és aki megdolgozik érte, igen, bocsánat, a beleszületik, megházasodik, vagy beleházasodik, és megdolgozik érte, tehát három ilyen nő karaktert akart felvonultatni, és ez volt a célja, hogy három ilyen nézőpontból mesélje el egy család történetét, egy gazdag család történetét. Szóval miről van szó? A Lingé család életét ismerhetjük meg 92-ben, 30 évvel ezelőtt a regény jelenéhez képest. Holtan találják Capri szigetén, a kövek között, a sziklák között Sarah Lingét holttestétek, egy híres drámaíró és a méltán híres Lingé családnak a női, tehát a feleség a Lingé családban. És ez a család, hát rájuk terelődik a gyanú, de szépen eltussolják, és 30 éve ugyanúgy oda járnak nyaralni minden évben, hogy kvázi ezzel is megmutassák, hogy ők visszaemlékeznek Szárára, vagy életben tartják, nem tudom, a, az emlékét, és ezzel is mutatván, hogy nem ők gyilkolták meg. Egy újság hírrel kezdődik, igen, az egész regényre jellemző ez, hogy folyamatosan egyrészt váltakozik a mesélő nézőpont, tehát van, hogy Helen mesél, van, hogy Lorna mesél, ugye, aki mindjárt mondok kicsoda, és van, hogy Sarah mesél tulajdonképpen a múltban, ez később kapcsolódik be. Az egész regény is egyébként egy újságcikkel kezdődik, ugye ez a 92-es International Herald Tribune-nak a cikke, amiben ugye hírt adnak arról, hogy eltűnt a Pulitzer-díjra jelölt drámaíró. Lehet nehéz, megint itt egy kérdés hozzátok, közben válaszoltok, és aztán elolvasom a válaszokat, és reagálok azokra is, szóval hogy mennyire volt szakadozott nagyon, vagy zavaró nagyon ez az írásmód, azt gondolom, hogy manapság már szinte trendi így írni, lehet, hogy kicsit ez hasonlít a sorozatokhoz, a streaming hatás miatt, de egyszerűen ez a váltott nézőpont, ez tényleg ma már annyira mindennapos, hogy szerintem alig találni lassan olyan regényt, ami ne így íródna ebben a zsánerben, vagy legalábbis ebben a hangulatban, hogyha nem is feltétlenül krimikről beszélünk. Szóval Helen az, aki 33 éves, és már nagyon elege van abból, hogy egy börtönben él. 3 éves volt, amikor az édesanyja meghalt, és szeretne végre kiszabadulni ebből a családból. Egy elég ilyen klausztrofób élethelyzetben van, mert hogy így tényleg bezárva érzi magát ebbe az egészbe. Ugyanakkor az ő karakter is
érdekes szerintem, mert hogy amellett, hogy ki akarna szabadulni, azért benne is megjelenik az, hogy nem akar egyébként csóróként élni, hanem ő is egész életében úgy nőtt fel, vagy úgy élt, hogy gazdag volt, szóval azért az ő karaktere sem teljesen szent, de róla majd még később. És ő az elején eldönti ugye, hogy végre ki akarja deríteni, mert szerinte a családból valaki az, aki elkövethette az édesanyja elleni merényletet, ha úgy tetszik, vagy legalábbis tudja, hogy mi történt Szerával azon az éjszakán, persze erről nem beszélnek 30 éve, és Lornát, aki a család egyik barátjának vagy családtagjának a, a férje, Marcus, az ő asszisztense Lorna Moreno, mert ugye a hátoldalán tök érdekes, nem tudom, mi van a teljes neve leírva a hölgynek, de Lorna Moreno az, aki végül is segít neki ebben a testben, benne van, hogy megpróbál kideríteni, és ahogy elutaznak egyébként Caprira, ezen a nyáron egy nagy csavar az elején az, hogy megérkezik egy dobozban, de nem is tudom, hogy Caprira most egy kicsit elfelejtettem, mi a helyszín, mert már telt egy kis idő, amit olvastam, de a lényeg az, hogy az elején a kedélyeket az borzolja fel, hogy érkezik egy nyaklánc, ugye, ami Szárának a nyaklánca volt, egy ilyen kígyós nyaklánc. Én egyébként úgy képzeltem el, mint itt a képen nagyjából, hogy így egy ilyen nagy kígyó jön le a nyakán, de aztán kinek mi. Ti hogy képzeltétek el, írjatok. És megérkezik ez a nyaklánc valakitől, de nem tudni kitől, és hát nyilván elindul egy gyanú, hogy akkor most a családból melyik férfi küldhette nekik, és hogy akkor ez arra utal-e, hogy a Sarah él, vagy arra utal, hogy valaki tudja, hogy ki ölte meg, és akkor ezzel próbál utalni, szóval elindulnak a dolgok. És gyakorlatilag ennyi, spoilermentesen talán a sztori, egy egyébként fantasztikusan teremt hangulatot, a szerző tényleg ott vagy Capri szigetén, nem voltam még ott, de tényleg egyébként át lehet élni szerintem ezzel a regénnyel, hogy milyen lehet. Akik voltak Caprin, rengetegen írták ebben a hónapban, hogy tényleg ilyen hangulata van Caprinak. Ez az ilyen párás, kicsit füstös talán, és titkokkal teli ilyen igazi olasz sziget, ami egyrészt biztos hatalmas szórakozó központ is, mint minden olasz sziget gyakorlatilag, de egyben olyan kicsit misztikus, kicsit titkos. Amúgy a regénynek is egész misztikus hangulata van szerintem, és jönnek a csavarok. Azt hozzáteszem, hogy szerintem egyébként ahhoz képest, hogy mennyi csavar van mondjuk 200 oldal után, 200 és 350 oldal között, ahhoz képest szerintem egészen lassan indul az eleje, szóval kell neki időt adni, rá kell hangolódni, és az elején nekem megmondom őszintén nehézséget okozott, hogy megértsem, hogy ki kicsoda. Még azon is elgondolkodtam, hogy így rajzolni kellene nektek egy ilyen családfát segítségként, de aztán úgy voltam vele, hogy valószínűleg nem vagytok ovisok, biztos mindenki magától is, ha nem érti, le tudja írni és meg tudja mondani, de írjatok, hogyha erre legközelebb mondjuk szükségetek lenne, vagy értékelnétek. De hogy azért idő volt, mire összeállt bennem, de úgy voltam vele, hogy ez is egy kihívás, és ha valaki szintén nehezen boldogult, mint én az elején, akkor ne érezze rosszul magát. De aztán nagy nehezen összeállt, hogy van Richard a férfi, az ő felesége volt Sarah, van Marcus, aki tulajdonképpen a nagybácsia, ha minden igaz, Helennek, van Naomi, aki gyakorlatilag a gazdag nő a történetben, aki egyfajtában iszik és gyógyszerezi magát, valami mély traumát őrizgethet, és van Stan, aki menet közben bekapcsolódik a történetben, és szintén vele kapcsolatban is majd van egy-két kérdésem. Ugye spoilermentesen ennyit mondanék, összességében egyébként még azt emelném ki, hogy ami szerintem izgi, amellett, hogy milyenek a karakterek, és hogy lehet úgy megírni egy történetet, hogy mindenki kvázi negatív, de mondom, a Fehér Lotus is pont ilyen szerintem, hogy a család, mint egység izgalmas szerintem ebben, hogy mennyire úgy tud működni adott esetben, mint egy szekta, akik így összezárnak, akik így bármi gond, baj van, akkor azt kívül tartják, és nem engedik be, és valahogy ezt szerintem tök jól bemutatta ebben a történetben. Kicsit egyébként a Helen és a Lorna, amikor azt vettem észre, hogy váltakozott tehát a fejezetekben váltakozott, hogy ki beszél, akkor éreztem néha, hogy így összefolyik nekem, és már nem tudom, hogy ki beszél, vagy ki az, aki ír, vagy kinek a nézőpontját olvassuk, és először azt gondolom, hogy ez nem jó, és aztán meg lehet, hogy belemagyarázom, de elkezdtem azt érezni, hogy lehet, hogy ahogy a férfiak is egy massza volt, ahogy a lányok is egy massza voltak, kicsit lehet, hogy tudatos volt ez az író részéről, hogy valójában mind ugyanolyan rossz, vagy akár a Helen és a Lorna esetében volt bennük némi jóság, mind ugyanolyan jó, és menekülni akartak ebből az egészből,
de hogy éreztem egy ilyet, mint hogy tényleg valaki úgy fogalmazott, hogy mint a hétfejű sárkány lenne, és egyszer az egyik fej jön ki, egyszer a másik, de tulajdonképpen ő egy sárkány, mindegy melyik feje támad tulajdonképpen. Most úgyis menők egyébként a sárkányok, úgyhogy a sárkányos hasonlat hát, ha működik itt is. Szóval ez nagyon érdekes, hogy egy család, mint egy szekta hogyan működik. Szerintem ebben a regényben ez benne van. És amúgy még, amit olvastam, és ez érdekes, hogy inspirációként azt említette az egyik interjúban, hogy Donna Tarttól a Titkos történet, amit még sajnos nem olvastam, de már itt van a polcomon valahol, de ugye olvastam az Aranyfintyet nem olyan régen, úgyhogy alig várom, hogy erre is legyen időm, egyszer egy 900 oldalnyi időm, és a Rebekát, azaz nálunk Manderly ház asszonyát említette inspirációként, mert hogy ezekben is olyan közösségek vannak, ahol a hatalom és az identitás kérdései forognak kockán, vagy vannak fókuszban, és pont a Rebekát a minap láttam a Szegedi Szabadtérin, és megmondom őszintén, végre egy olyan élményem volt, hogy nem olvastam a könyvet sajnos, de pótolni fogom, mert baromira tetszett. Aki olvasta, írjon, hogy milyen egyébként regényben, ugye ez a Manderly házasszonya, sem pedig a filmet nem láttam, azt sem tudtam, hogy létezik, és olyan jó volt, hogy színpadon élhettem át, és fantasztikusak voltak a szereplők, és tök jó a díszlet, szóval tényleg le a kalappal, pedig nem vagyok egy nagy musical mániás, de ez tényleg nagyon jó volt szerintem. És hát Galusz Niki és a Petra fantasztikus, szóval, hogy elképesztően nagyot alkotnak, nagyot játszanak a színpadon. Na mindegy. Szóval mind a kettő érdekes hasonlat, mivel egyiket sem olvastam, de mondjátok meg ti, hogy mennyire kapcsolódtok hozzá, bár nyilván a történetét tudom utóbbinak, azt gondolom, hogy értem, bár azért annyira nem lett jó szerintem, mint azok a sztorik. Szóval jöjjön a spoileres rész, mert itt az idő, ha valakinek ezután kedve támad elolvasni. Mindenképpen olvassa el, egyébként az RTL-s könyvklubban tök sokan nem fejezték be, és akkor itt tök érdekes volt, hogy kimentek a végéről, mert hogy tényleg azt gondolom, hogy annyi csavar van benne, főleg a végén, hogy érdemes egyébként végigolvasni, szóval, hogy valaki itt van, és meg szokta hallgatni úgyis a kibeszélőt, hogy majd végig fogja olvasni. Most kivételesen azt mondanám, hogy tényleg ne hallgassa tovább, mert elveszi magától az élményt. Tényleg az utolsó 100-150 oldalon jönnek az érdekességek, meg a csavarok, de hát ha valakit ez nem zavar, akkor maradjon, és akkor dumáljunk is róla. Szóval, igen. Igen, egyébként olvastam olyan véleményeket, és kíváncsi vagyok a ti nézőpontotokra is, hogy mennyire lett kusza, mert ugye gondolom az író szempontja az az volt, ezt föl is írtam magamnak, hogy majd mondom, hogy ahogy mondjuk szerintem a sebzett lelkekben például az írónak jól sikerült amolyan letehetetlenné és lebilincselővé tennie a fejezeteket azáltal, hogy ugrálunk az időben, és egyébként a szereplők narrációjában, annyira éreztem egy picit ezt itt kuszának, ami engem zavart, hogy nagyon sok dolog nem lett elmondva, vagy hogy így nem lett lezárva, és aztán ez is lehet, hogy olyan, hogy direkt csinálja a szerző, mert hogy lehet, hogy egy filmben is, amit nem ennyire figyelsz, vagy máshogy figyelsz, lehet, hogy vannak olyan jelenetek, vagy olyan apróságok, ilyen kis elszórt dolgok, amik aztán egyébként nem kapnak nyelvek értelmet, de nem tudom, én regényekben általában nem tapasztalom ezt, na, akkor nevezzük nevén. Például ugye Csinónak a tenyérvágása, az olasz fiúnak, tudjátok, aki ugye a Helennek, mint kiderül, ugye gyerekkora óta barátja, és egy fontos szereplő lesz. Végig azt éreztem egyébként, hogy valami köze lesz a gyilkosságokhoz, mert ugye spoiler, de ugye Lorna is menet közben eltűnik, úgy tudjuk sokáig, hogy meghalt. Tadám, a végén kiderül, hogy mégsem. Ennyi. Én azt, hogy Lorna él, azt abszolút sejtettem, pedig sokszor elmondom, egyáltalán nem vagyok az a típus, aki kitalálja, hogy mi lesz a történetekben. Persze a Szarát egyáltalán nem gondoltam, majd mindjárt visszatérek erre is. Na de vissza Csinóra, szóval, hogy azt, hogy ott el volt vágva a tenyere, arra nem kaptunk választ miért, és azt, hogy mondjuk olyan gyanúsnak állította be Csinót, azt még azt mondom, oké, hiszen nyilván olvasóként ne talált ki a 150. oldalon, hogy kinek mi lesz a szerepe a történetben, de itt ott éreztem némi következetlenséget, és ami még szerintem ilyen, és még vitába is bonyolultunk egyébként az egyik könyvklubban, hogy most a Lorna terhes volt, vagy nem volt terhes. Most komolyan mondjátok meg nekem, aztán mindjárt tényleg nézem a válaszokat, mert hát erre abszolút érdekel a válaszotok. Csak voltam annyira béna, hogy föl se töltöttem a tabletemet, de még töltögetem egy picikét, ameddig még dumálok. Szóval,
Volt az a jelenet, amikor eltűnik Lorna, bemegy Helen a szobájába, és megtalálja a táskájában, megtalál a táskájában egy terhességi tesztet. És akkor jött az, hogy valaki azt állította, hogy a Naomi tette bele azért, hogy a Freddyre kenje, de mondjuk én ennek nem találtam nyomát. Ja, hát a Freddy a másik, aki igazából egyszer csak így eltűnik, az is fura. De az, hogy most tudta Lorna, hogy terhes az a prostituált, akit ugye maga helyett megölt, megfullasztott tulajdonképpen, azt gondolják, hogy ő az. Oké, mondok még egyet. Na, szóval, hogyha valaki tudja, hogy mi volt a terhességi teszt, és hogy Lorna terhes volt-e, akkor az léci mondja, de akkor mondok még egyet, hogy DNS teszt. Tehát, hogy még mondják is, hogy az egész családtól DNS tesztet vesznek. Akkor hogy nem tudták, hogy az nem Lorna? Oké, hogy felismerhetetlenségig marták az arcát, a nem tudom, még bár hozzáteszem, hogy vannak Caprin piranyák, vagy mitől lett felismerhetetlen valaki egy nappal később, azt nem teljesen értem, bár hál' Istennek nem láttam még vízi hullát, maradjon is ez így, de hogy mi lett a DNS teszttel? Vagy hogy miért nem vették észre, hogy az nem Lorna? Akkor utána, ugye van az ominózus, na hát na, több mindent is akartam mondani, van az ominózus éjszaka, ugye, amikor majdnem meghal Sarah, és aztán a vége felé derül ki, hogy úgy látom, hogy páran kijelentkeztetek, jól tettétek, mert tényleg azért a végén ezek jó nagy csavarok, és amúgy megint egy kérdés hozzátok, ki az, aki sejtette, hogy Sarah él, kezeket fel, én nem. Szóval, hogy Sarah ugye majdnem meghal, és akkor Marcus elmegy érte, amikor a Richard elmondja. Egyébként ilyen érzésem is volt az olvasás közben, ez a történjen már valami, tehát hogy folyamatosan mondják, hogy valami történt azon az éjszakán, hogy mondjátok már, vagy legyen már. Tudjátok, filmekben is ez van, hogy nagyon-nagyon húzzák, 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 és itt is ezt éreztem, és tényleg meg kell várni a 250. oldalt, mire történik úgy érdemben valami, hogy csavar legyen tulajdonképpen, de megéri kivárni. Szóval, hogy leesik a Sarah, az hiszi Richard meghalt, bár hozzáteszem, ez is fura, hogy miért nem bizonyosodsz meg róla, ott hagyod a feleségedet, na mindegy. Meg nem voltam még gazdag, meg válni se akartam még, de hogy amúgy egy picit ezt sem éreztem nagyon erős indítéknak, hogy így mm, kiderülne, hogy csórók, oké, hát, ja, tök ciki, ezért inkább megölöd a feleséged, vagy lelököd. Nem tudom, jó, oké, tényleg nem ismerem ezt a világot, lehet, hogy tudnék tippelni ki az, akik meg tudnák mondani, hogy hasonló körökben lehet-e válni, lehet tényleg nem, de vagy van az a kör, amiben nem lehet válni, de hogy így, na mindegy, oké, nem akarok mindenbe belekötni, meg nagyon szörös szívű lenni, de Márkusz érkezik. Ott az a nő, akiről kiderül, ugye, közben, hogy gyakorlatilag az élete szerelme. Tehát ott egy nő, aki betütötte a fejét, megsérült, majdnem meghalt. Ebben a helyzetben Márkusz nem gyorsan föltetteti egy hajóra és küldi el a francba, vagy nem tudom, hanem fölvonszolja kastélyba, vagy hol az anyámba laknak nyaralóba, és ott gyakorlatilag azt a helyzetet már értem, hogy a Naomi kérdés elé állítja, hogy ő vagy én is dönts, és a Márkusznak a talán egyetlen valamennyire pozitív a férfi karakternek igazából itt fordul át igazán sötétbe, hogy nem a szarát menti, hanem az életét, a hátterét, azt, hogy ne legyen csóró, meg hát nyilván ő sem túl pozitív karakter, hiszen szétcsalja Naomi egész életében, mindegy, de hogy valamennyiről mégiscsak, hogy pozitívnak van beállítva, lehet, hogy csak a szerelem miatt, lehet, hogy ő az egyetlen ember, aki úgy érez valamit, meg egyébként Csínó talán a lány iránt, bár ez sincs szerintem olyan nagyon kifejtve. Igen, egyébként az érzelmi részek kicsit hiányoznak nekem most. Attól, hogy egyébként krimi, vagy thriller, vagy nevezzük bárminek, egy picit egyébként lehetett volna egy-két helyzetben úgy mélyebb szerintem, hogy érzelmileg a dolog. Na mindegy. És akkor a Márkusz, tehát, hogy ahelyett, hogy menteni, na mindegy, oda bízza Naomira, hogy akkor öld meg Szarát, hát azt hagyjuk azt a jelenetet, és akkor itt a fő nagy csavar, hogy tényleg egy 3 éves kisfiú, vagy hogy elfogadja, hogy ez nem az anyukám, azért, mert piros ruhában van, vagy úgy a Sarah 3 éves koráig nem készültek fotók, ami alapján nem ismerte föl, hogy amúgy ez az anyukám. Vagy akkor mondok még egyet. Sarah kimenekül ebből, oké, értem, egy ilyen családból amúgy meg akarták ölni, csak úgy tud kimenekülni, hogy gyakorlatilag teljesen beáll ebbe a Natassa, vagy hogy hívták a nőt, vagy nem tudom, hogy hívták az anyukáját, a Csinónak, a Csinó anyukája helyébe beáll, és akkor
inkább hagyja egy toxikus közegben a saját lányát, és évente egyszer találkozik vele a nyáron, illetve oké, még azt is mondhatjuk, hogy nem tudta Helen sehogy kiszedni, de miért várt 33 éves koráig ezzel? Mert ugye Sarah költi azt az ominózus nyakláncot. Szóval, hogy miért vár még 10 évig, mondjuk tegyük fel, megvárja 18 legyen. Sarah, Helen, kiszabadul a családi kötelékből. Nem tudom, olyan fura, hogy miért kellett addig várni, ameddig 33 éves nem lett Helen. Szóval voltak azért kérdéseim menet közben, Sarahról, Sarah helyzetéről, arról, hogy alakította a szerző a csavarokat, és nekem egy kicsit too much volt, most már jövök a kommentjeitekkel, nézem, látom, hogy forra fórum. De nekem azért voltak kérdéseim azért rendesen azzal kapcsolatban, hogy miért így? Tehát egy kicsit azt éreztem, hogy így, téptem az arcomon a bőrt, hogy valami erősebb csavar is lehetett volna a végén nekem ahhoz képest, amit a Sarah kapcsán megtudtunk. Oké, hozzáteszem, hogy akkora csavar, hogy így én nem tudom, hogy ez kinek volt meg. Az, hogy mondjuk a Sarah él, az lehet, hogy meg volt egy-két embernek, kikövetkeztettétek, de azt, hogy így, az úgy kemény. Ja, és akkor ott a Richardos jelenet, amikor a végén mennek megnézni, hogy ezt a színdarabot, a viperákat, és akkor össze is néz a Richard a Sarával, és akkor még mondja is a Helen, hogy nem ismered meg azt, akinek nem jut eszembe a neve. Szóval olyan fura volt nekem ez, de közben meg jó rávezetett erre a szerző minket, és értem, hogy egyébként nem lehet tökéletesen egy ilyet megalkotni, de ne, az a lényeg, hogy bár nem olvasok ugye ilyen könyveket, kicsit az érzésem, hogy amikor is olvastam, hiszen azért már évek óta olvasunk krimit minden nyáron többnyire, azért nem voltak ilyen el nem vart szálak, tenyér, terhesség, meg egy-két ilyen fura dolog, hogy ezzel kapcsolatban még írjatok le létszik a véleményeteket, és most, hogy fél órája beszélek itt, az ideje, hogy megnézzem, hogy mit írtatok ezekkel kapcsolatban. Na nézzük. Kommentek. Már 150 komment, az kemény. Igen, közben Zita beírta, hogy nem volt-e boncolás a halálesetnél. Hogy nem derült ki a halott személy. Ezt gondolom a Sarahra írtad, most így random elolvastam. Na nézzük az összes hozzászólást. A bekészülések után lássuk, hogy miket írtatok. Igen, már majdnem 100 könyvet olvastunk az elején, valaki ezt írta. Igen. Majd ne felejtsem el a 3 nyertes létszi, majd szóljatok rám. Csütörtöki nyomozó klubból most lesz sorozat, na mondjuk abból lehet, hogy jó lesz. Megnyugodtam, hogy nem csak én éreztem, hogy nincs egyetlen pozitív karakter sem. Igen, ezt írja Anna, abszolút. Nekem a Perfect Couple jutott róla eszembe. Igen, az is egyébként. Még lehet, hogy még jobban, mint a Fehér Lótusz, csak a Fehér Lótusz valószínűleg nagyobb márkanév lett, nagyobb húzónév lett, azért azt írták rá, de egyébként nagyon jó a Nicole Kidman-es sorozata a Perfect Couple, és valóban egyébként arra, meg aztán egy az egyben hasonlít szerintem. Nem szakadt meg, jó. Annak örülök, hogy nem fölöslegesen beszélem fél órát. És igen, a cím, az is tök jó például, hogy ugye az erős szerintem, hogy ugye a Sarahnak és a színdarabja Vipera címet viseli, és hogy tényleg mindenki Vipera ebben a történetben. Na és akkor dobom a kérdést, ki a legnagyobb Vipera szerintetek? Még nem válaszolok rá, hogy szerintem. Igen, és a másik címe pedig Salt Water, ugye ez a sós víz, és amúgy, valaki mondja meg, hogy miért az a címe. Én ezt elkezdtem keresni a neten, de nem találtam rá, vagy csak elfelejtettem, mint általában. Az amerikai címe ugye a Salt Water, ami valószínűleg Capri szigetére utal, hogy minden évben ott nyaralnak, de nem tudom, hogy szerintetek, vagy nyilván a hangulatára utalhat, de hogy van-e más oka, miért szerintetek Salt Water az amerikai címe, és egyébként a brit címe az, hogy The Vipers, tehát a viperák, ami a magyar címe is lett. Kevés a váltott szemszöges írás, az is változott, hogy E/1-ben vagy E/3-ban meséljük a történetet pontosan, és igen, Zita is ír, hogy kellett figyelni, hogy tudja, ki beszél. A darabolt sztori az nem zavart, írjátok, követhető volt. Az elején követhető volt azt, hogy a dia, de hogy a közepe felé, amikor már 1000 informózsát kaptunk, akkor elvesztette a fonalat.
Egyébként ő se csípte a szereplőket, Lornát ki nem állhattam. Egyébként igen, nagyon érdekes, hogy én azt hittem az elején, hogy a Lorna lesz a főszereplőnk, és valamilyen formában végül is ő is az, de hogy pozitív lesz, és aztán róla annyi ilyen negatív dolog derült ki, ugye ő az, aki gyakorlatilag aztán lefizette, hogy derítsen ki dolgokat erről a Lingate családról, illetve megvan nektek, hogy az elején utalnak rá, hogy amúgy ők már csórók. Ez például tök érdekes, én ezt nem vettem észre, valaki említette szerintem a Libertines könyvklubban, ha valaki erre talál nyomot, írja meg, hogy hol van, de hogy ugye utána csak akkor derül ki, hogy igazából nincs pénzük, amikor a Richard és a Sarah beszélnek. Karakterek kinézetéről keveset beszél, én sem emlékszem rá, hogy ki hogy nézett ki. Sarah szőke volt, abszolút bardának képzeltem egyébként, de biztos szándékos volt, azt mondod? Igen, Andi már rajzol családfát, a regény nagyon lassú volt, azt mondja, Emese írja, hogy és tényleg mindenki vipera, akár görények is lehetne a címe. Jézusom. Igen. Igen, egyébként a Fehér Lótusz is baromi lassú, úgyhogy ebben is hasonlít, azt is írjátok. Igen. És a darabolás nem zavarta például Anitát, és így meglett az a még egy fejezet érzés. Hát igen, ezt tudjátok, ezért csinálják. Ez a nagyon gyors még egy fejezet, nagyon gyors még egy fejezet, valószínűleg ennek tényleg ez az oka. Sosem feledem, hogy annak idején a Gárdos mesélte, hogy amikor a könyvét vitték ki, szerintem Amerikába, akkor tehát az amerikaiak átírták úgy, hogy több rövid fejezet legyen, mert hogy ott már 1000 éve ez a szokás, hogy így olvasnak, így írnak. Legalábbis ő ezt mesélte, ez is tök érdekes, hogy még regényeket is át lehet, gondolom én, ha van jogod rá ilyen szinten átírni, vagy megváltoztatni legalábbis. Lehet, hogy nem leszek népszerű, írja Niki, de amilyen jól kezdődött a könyv, annyira bugyuta lett a vége. Meghal az asszisztens, ráadásul megölik és elmennek utána a balett előadásra, ahol elolvas az apja egy kéziratot egy előadás alatt, hangosan bevallják a gyilkosságot az előadáson mindenki előtt, amit évek óta titkolnak, és utána a következő csavarok. Én szerettem, ha legalább valamennyire hihető a sztori. Niki, szerintem tök igazad van. Nekem is tetszett a vége, pláne az utolsó 2 csavar gyakorlatilag ugyanaz, nekem egy kicsit olcsó húzás volt, és igen, ez tök jól megfogalmazta, ezt még nem fogalmaztam meg így Júlia, hogy írott, hogy lehet, hogy ez is egy kicsit zavaró benne, hogy ha belegondoltok, a lelökés is 2-szer van, ugye Márkusz is így hal meg, és ugye a Szárát is lelökik, véletlen, oké, Márkusz is véletlen, és ugye ez a mégsem halt meg is 2-szer van. Tehát, hogy ha már életben hagyta a Szárát ott a nagy csavar, akkor lehet, hogy erősebb lett volna, hogyha Lorna nem él. Mert igazából nem osztott, nem szorzott, hogy a Lorna él vagy nem él. Tehát igazából meghalhatott volna, bár nyilván akkor nincs az a szál, hogy a prostituáltat megtalálják a vízben. Nem tudom, nekem is kicsit ilyen olcsó volt valami, kicsit tovább gondolkodhatott volna valami kreatív megoldásom. Egyáltalán nem gáz rágooglizni szerintem, hogy hol járunk. Tök oké, szerintem sok esetben ezt jó megtenni, mert akkor jobban ott vagy. Igen, Szikla, nagyon szép, más is. Pinteresten érdemes lenne táblát csinálni hozzá. Ez jó ötlet egyébként, egy Pinterest tábla, tök jó. Szirinek hangulatát hozta, na azt nem láttam. Sárkányos gondolat érdekes, de örülök. Könyvben is zseniális a Rebecca, na ennek megint csak el fogom olvasni. Végig lehetett érezni a Rebecca hatást. Mondjuk olyan szempontból, hogy hasonlítani, hogy mondjuk a halott nő kvázi még jelen van, és hatással van a jelenre, ilyen szempontból tényleg Rebekás. Anélkül, hogy spoilereznék, hiszen biztos van, aki nem látta, nem olvasta, nem mondok többet ezzel kapcsolatban, hogy miben más. Attila írt egy tök jó idézetet, hogy a hibáink is alakítanak bennünket, időpocsékolás megbánni őket hozzánk tartoznak. A Menderli házasszony a zseniális könyvben, ajánlom, mindenképpen el fogom olvasni. Egy picit várok, hogy így még jobban feledjem a színdarabot. Gubik Petra, basszus, nem jutott eszembe a vezetékneve, elnézést innen is. Igen, igen, írta, és itt van, de tényleg azóta már magamtól jutott eszembe. Szóval, zseniális Petra, igen, ő mindig zseniális tényleg. Más is látta, esőben is letolták, tényleg? Claudia írja, az kemény. Esőben egyébként el szokott maradni, nem? Én jártam már úgy, mert sokszor járunk, hát próbálunk minden évben elmenni a Szegedi Szabadtérre, az egy ilyen tényleg ünnep, és most tök jó volt, mert ilyen nagy családi program volt.
De hogy jártunk már úgy, hogy esőben így vártak, tolták, és fú, nagyon későn is kezdődött, de hogy így el szokott maradni, úgyhogy gondolom menet közben esett le az eső, volt még a közönség szempontjából is szívás. Claudia, mesélj, mi volt? Konkrétan az utolsó oldalig volt benne csavar, írjátok. Hát igen, ugye az utolsó oldalon derül ki, nem, hogy a Lorna él gyakorlatilag. Azért írod így. Aha, igen. Ja, mert egy epilógus, persze. Tudtam követni ki kicsoda. Érdekes, hogy a kisgyerek nem ismeri meg az anyukáját, szóval ez a vonal nem tetszett. Igen, ezt mondtam én is, ugye? Én inkább úgy értelmeztem a végét, hogy tudta a kisfiú, hogy nem az anyukája van vele, de azt is tudta, hogy gyakorlatilag az életben maradásához szüksége van a nőre. Egyébként igen, ebben egy picit én is éreztem ezt. Nekem az, hogy így a Chino vonal, meg ugye végül is nem írta le, tehát a jótékony homály fedi azt, hogy Chino és ott a nő között mi történt. Az a rész engem jobban zavart, hogy a Sarah a saját anyukáját nem ismeri föl. Szóval épp egy 3 éves kislány, az már szerintem, nem tudom, oké, nekem sincsenek annyira erős emlékeim 3 éves koromból, de az nekem egy picit hiteltelenebb volt, hogy így utána visszamegy mindig, és nincsenek fotók, nincs egy picit sem összehasonlítás, nem tudom, egy nő annyira el tudja magát maszkírozni, vagy tud annyit úgy hízni, vagy változni, hogy saját lánya ne ismerje föl, akivel 3 éves koráig együtt élt, pláne meghal egy kisgyereknek az anyukája, azért csak féltve őriz róla néhány fotót, vagy valamit, szóval nekem inkább ez volt gyenge. Meg most mit tudott egy 3 éves Chino csinálni, hogyha nem is az anyukája, max sírni, de előbb-utóbb igen valószínűleg felfogta, hogy így kell élnie. Tényleg Rebecca, vállást nem viseli el a Manderly ház. Igen, itt is hasonló, a Lingate ház nem viselte el a vállást, vagy nem viselte volna. Én a közepénél rájöttem, hogy Sarah nem hal meg, de a 2 végső csavar engem is meglepett. Ja, és ugye ott van az a csavar is, hogy a Marcus gyereke Helen, ezzel kapcsolatban mit éreztek. Kicsit feleslegesnek éreztem ezt is, de oké, értem, hogy minél több csavar van benne, annál jobb és izgi. Én azt hittem, hogy Chiro ölte meg Lornát, abszolút ezt próbálja, hogy tartogatom ezt a könyvet így végig. Abszolút ezt próbálja egyébként szerintem a szerző így mutatni, hogy így gyanús legyen neked Chino, és szerintem mindenki azt gondolta, hogy a Lornát biztos ölte meg, de ugye végül is semmi köze hozzá. Másik a Stan. Szóval, hogy van vagy 60 oldal Stanről, meg tudunk mindent, és értem egyébként, hogy a Lorna karakterhez egyrészt motivációként, meg hogy értsük, hogy egyébként a Lorna is mennyire romlott, hogy elvileg a Helen nagy barátnője együtt nyomoznak, meg együtt akarják azt a pénzt eltenni, amit ugye a család kifizet annak a valakinek, van ez a szál, de közben ugye a Stan is felbérelte őt, és ugye a Stan kapcsán tudunk meg sok mindent, hogy ő is régen egyébként, hát fogalmazunk úgy, hogy luxus prostituált lehetett, és hogy mindent is megtett volna a pénzért, olyan anyagi körülmények közül érkezik, és hát azért róla elég sok kvázi negatív, vagy ilyen megkérdezhető dolog derül ki közben, és emiatt értem a Stant, hogy kellett bele. De ott is azt hittem, hogy valami sokkal fontosabb szerepe lesz, 60 oldalon keresztül, hogy nem tudom mennyit, de végigolvastunk egy csomó jelenetet, amiben a Stan mesél, és aztán egyszer csak semmi, egyszer csak így eltűnt. Ez is egy picit fura volt. Hát itt még a halál sem biztos diagnózis, írja Dia. Voltam úgy utalásra az elején, hogy voltak, akik jelentkeztek a nevében. Nem emlékszem. Nekem is a Rebecca jutott eszembe olvasás közben, érdemes elolvasni, na akkor bejött az írónőnek a hasonlata, vagy kvázi hasonlóság, amit szeretett volna. Nézem, hogy igen, ugye ott mondja, keresem, hogy valamit írtam, amíg föl. Igen. Oké. Ja, na jó, jön a terhes rész, mondjátok, mit írtatok róla, nem volt terhes. A Chiro szállat, ja, nem is Chino, hanem Chiro. Én is kerestem, hogy lesz valami csattanó, Chiróra én is gyanakodtam, írja Melinda. Nálam fordítva, Sarah életben van, a sejtettem, Marcus Helen apja, ez pláne könnyű volt összerakni. Na, mondjuk én szerintem azt se gondoltam volna. Volt egy utalás, hogy fura volt Lornának, hogy nem ivott a lány, és fáradékonyabb, stb.
Ja, hogy a Lorna tudta, hogy terhes az a prostituált? Ja igen, tényleg volt egy ilyen, most beugrott. Mikor Sarah állítólag most holttestét megtalálták, akkor Marcus azonosította őt, mivel Marcus a szeretője volt, szerintem szándékosan azonosította úgy a testet, hogy Sarah az, ezzel akart esélyt adni a nőnek, hogy úgy életet kezdjen. Ez viszont tuti így van, Anna, erre én is gondolok, és van is egy olyan rész benne, amikor a Sarah beszél a végén, csak már nem tudom, hova írtam fel, hogy hanyadik oldal, mindjárt nézem, talán a 351, hogy még a Marcus... hogy a Marcus, mintha az ablakban állna és látta volna azt a jelenetet. Igen, itt van. 351. oldal. Valamilyen szinten mindig is foglalkoztatott, hogy Marcus tudhat a dologról. Láttam őt az ablakban akkor éjjel, ahogy nekilapultam a kőfalnak. Messziről is látnia kellett Renátát, látnia kellett, hogy nem én vagyok az. Jól ismertem az igazi apádat, és láttam itt magam előtt, hogy ott áll Renáta holtteste fölött a hurlaházban, és meghozza a döntést, hogy szabaddá tegyen engem. Aztán az is lehet, hogy tényleg az azonosíthatatlanságig szétroncsolódott a holttest. Igen, itt vannak a válaszok a Sarah monológiában, 351. oldalon. És így van, ő adott esélyt erre. Az van a könyvben, hogy a rákok letépik a húst, azt hiszem, jaj, akkor nem a pironyák. A rákok leszokták tépni az emberi húst. Nem tudom. Nekem meglepetés volt, hogy Sarah túlélte ezt az estét. Azt hiszem, írja is, hogy direkt Marcus hagyta, hogy hal. Igen, ezt most közben megtaláltam és rájöttem. Nekem is Lorna terhessége az egyik olyan rész, amit nem lezárt, nem egyértelmű. Másik, hogy tulajdonképpen mit derített ki Sarah haláláról. Tényleg az sem derül ki, hogy végül is a Lorna mit derített ki. Mert ugye akkor már eltűnik, és ezt sem tisztázza le tulajdonképpen. De mondjuk ez még lehet, hogy direkt hagyta ilyen megoldatlannak. Lorna halálát szerintem megmagyarázta, mind a két nő szürke, észrevehetetlen, nem hiányoznak senkinek, nem tulajdonít nekik semmi jelentősége, gyakorlatilag darab-darab. Igen, valaki egyébként érvként, hogy nem ismerték föl Sarah-t mondjuk 30 évig. Ugye egyrészt megpróbálja indokolni a szerző azzal, hogy ő akkor, nem tudom, bezárkozik abba a házba, és soha nem jön ki, és arra az egy hétre megbérel valakit, aki ugye vigyáz a házra, vagy takarítja, vagy nem tudom, mi is a dolga. Bocsánat, Renátának, de hogy igen, hogy kicsit talán, és ezzel kapcsolatban megint így tudok ezzel menni, hogyha ez megint egy kvázi ilyen gazdagokat bemutató valami, hogy mondjuk rá se néznek azokra, akik nem egy társadalmi státuszban vannak velük. És akkor mondjuk értem persze, hogy elképzelhető, hogy ilyenek ezek az emberek, hogy mondjuk a Renátára rá se tekintenek, és ezért tudott a Renáta bőrébe bújva Sarah élni 30 évig. Szóval ez a gazdag kritika, ez azért benne van. És igen, ezt írta Zsófi és Szene Zsófi. Amúgy a vége szerintem nagyon összecsapott lett, írja Ági, mintha minél hamarabb végezni kellett volna vele, nem baj, ha nincsenek elvarva a szálak. Én is sejtettem előre a végét, még Sarah-t is részben, mert egy szó sem esett arról, hogy Marcus mennyire kiborult volna a szerelme halála miatt, sőt Lornánál sem, úgyhogy ez ilyen várható dolog volt. Aha, micsoda következtetés, tök jó. A rendőr mondta, hogy akit megtaláltak, Lorna terhes volt, nem emlékszem, hogy Lorna terhes lett volna, és az is benne volt a könyvben, hogy valami halak megrágták másnapra, később ugye kiderült Renáta arcát. De akkor kitette, vagy mit keresett a Lorna táskájában a terhességi teszt? Arra adjatok választ, hogy az kitette oda, és miért? Azt abszolút nem értem azt a szálat, de lehet, hogy csak valaki ugyanezt kérdezte. Nem valaki? Tibi. Az egész család egy színdarabként él az életét, amit a közönség látni akar. Igen, ez egy jó hasonlat egyébként, ahogy ugye a színdarabot ír egyébként Sarah is. Nekem az volt a hihetetlen, hogy pont egy ilyen befolyásos, tehetős olasz családot így meg tudott vezetni Sarah. Amúgy szerintem ők nem voltak olaszok egyébként, csak oda jártak mindig nyaralni, de mindegy. Meg tudott vezetni Sarah, és elhitték, hogy ő halt meg Lorna halála kapcsán, és ez volt a fura. Ilyen befolyásos embereknek minden szinten vannak kapcsolatai, és a világ végén is megtalálnak. Hát igen, vagy tudod, lehet, hogy nem akarták keresni, vagy hogy mondjam, tehát, hogy elfogadták egy ilyen titokként. A Naomi volt annyira szétcsapva, hogy valószínűleg, mondjuk azért az a jelenet, hogy kicsit komikus, hogy két piros ruhás nő rohangál a kertben, tehát, hogy de amúgy még Naomi karakteréről nem is beszéltünk, aki
egyébként annyiból volt egy jó karakter, hogy ő nagyon valamilyen volt. Tényleg ez a nagyon gazdag, aki végül is kiderül, hogy irányítja a szálakat. Olyan érdekes, hogy végig azt gondoljuk, és főleg ilyen családokban szerintem működhet az, hogy a férfiak azért sokkal erőteljesebbek, és az van, amit a férfiak akarnak és irányítják az egész családot, bizniszt, mindent. És a nők kvázi, hát nem nagyon látok filmekben sem olyan ilyen milliárdos familiákról szóló sztorikban olyat, hogy mondjuk a nő az ne háztartásbeli lenne, hanem mondjuk egy sikeres vállalkozó, vagy egy sikeres valaki, hanem ugye általában az van, hogy a férfi az, aki a vezető, és vagy aki örökölte, vagy ha meg annyi pénzt örököl, akkor meg ugye nem dolgozik, tehát tényleg azt gondolom, hogy a férfiak irányítják azért ezeket a familiákat, legalábbis a film élmények alapján, hiszen nem ismerek ilyeneket az életben. De hogy ebben a regényben is, mintha az eleje tényleg ilyen lenne, hogy a férfiak nagyon erős karakterek benne, és hogy így a nők el vannak nyomva, és talán ezért is izgi, hogy utána végül is csak a nők szemszögéből ismerik meg a sztorit. Persze nyilván vannak olyan részek, amiket muszáj tudnunk, hogy mondjuk ha Marcus karaktere vagy a Richard karaktere felépüljön, bár ott sem tudunk olyan nagyon sokat meg mondjuk Marcus érzéseiről, csak a nőkön keresztül. Na, de hogy mit akartam ebből kihozni, a Naomi karaktere meg nagyon valamilyen, és ugye tényleg ő irányítja a szálakat, és ez egyébként egy tök jó ilyen fricska, hogy valójában nincs is pénzük, csak a Naomi tartja el őket már hosszú évek óta, és hogy ő szerelmes a Marcusban, nem tudom, 16 éves koruk óta, vagy mi van beleírva már a regényben, nem emlékszem, és hogy ennek ellenére, tehát hogy igazából hagyja, hogy a Marcus szétcsalja, és ezért öli meg a Sarah-t, hogy akkor ő ne zavarja most már a kedélyeket, és még valahol, jó, persze nem szimpi, de vannak pontok, amikor szimpatikusnak tűnik, és akkor ott a vége, amikor a Naomi szempontjából vége, amikor ugye megint teljesen kiütve a jelenet, és csúnyán beszél a Helennel, hogy akkor őt kisemmizik, és hogy egyébként semmi sem fog változni az életében, vagy pont, hogy minden, és hogy akkor Helen átsegíti a túlvilágra, és nyilván rohadt kegyetlen volt ez a jelenet, ugyanakkor milyen érdekes, ha végig gondoljátok, hogy azon a ponton dől el, hogy a Helen sem jó. Tehát gyakorlatilag ő is megöl valakit, és hogy ebben a regényben tényleg mindenki vipera, tényleg mindenki rossz, tényleg mindenki negatív karakter, ha úgy tetszik, és ez a rész szerintem tök jó, hogy ezt a szerző viszont megcsinálta, nekem ezt tetszett. Igen, ott tartunk, hogy a halak és a rákok nagyon gyors munkát tudnak végezni, írja Eszter. Ha nincs referencia, mint a Lornától, akkor nem derül ki, hogy nem ő az anya. De persze már ott a Bibi, hogy egy ránézéses felismerésre nem fognak senkit így azonosítani, hogy ahogy Lornát per a prostit. Renáta, igen, sokan írjátok azóta, igen, túl vagyunk. Igen, az érdekelne, hogy nem volt egy halálesetnél a boncolás, hogy nem derül ki a halott személye. És igen, írjátok, hogy balesetnek lett nyilvánítva, és a hozzátartozó kérheti ugye a boncolást. Helent azért hagyta az anyja a családi környezetben, mert tudta, hogy őt úgysem bántják, mivel vérszerinti rokon, nem úgy, mint ő, aki csak beházasodott. Anna, ez egy jó meglátás. Terhességi tesztet valószínűleg Lorna rakta oda, hogy amiért felismerte, hogy a prosti terhes, így akarta valamelyik pasira terelni a gyilkosságot, tehát Lorna előre eltervezte ezt a gyilkosságos eltűnést. Eszter, mennyi eszed van, tényleg, így logikus. Basszus, esküszöm, hogy egy könyvklubnyi emberrel beszéltünk, és nem jöttünk rá, hogy mi lehet, és tényleg ez az egyetlen logikus magyarázat, basszus. Valamiért bekattant, hogy valaki más tette oda, de hát ez a logikus, hogy a Lorna tette oda, hogy valamelyik fiúra terelődjön a dolog. Például a Freddyre, aki igazából onnantól eltűnik. Jaj, ez is milyen csúnya. Mindenki csal, mindenkit, a Freddy azzal csalja, a Helen igazából a Csinóval. Istenem. Igen, tényleg. Jó, hogy nem volt használva a teszt. Aha, na jó. Meglátja Richard a nővel. Ott ő fixen felismerte, vagy legalábbis azt hitte, szellemet lát, üldözi a bűntudata. Ja, értem, hogy megismerte Richard. Nekem időben az nem jön össze, kérdezi Melinda, hogy Naomi hogy nem vette észre, hogy ott van Renáta, és segít Sarahnak. És az mondjuk hihető volt nekem az alapján, hogy mennyit ivott meg, és gyógyszerezett. Szóval, hogy egyébként ott az a jelenet, még azt segítsetek már megérteni, hogy nekem az mosódott egy picikét össze, és úgy voltam vele, hogy újraolvasom, de már nem volt időm újraolvasni, hogy ott igazából Renáta oda megy, segít Sarahnak, akit
nem tudom, megvan az a jelenet, hogy 4 kézláb áll, és gondolom folyik a vér a fejéből, vagy nem tudom honnan. Oda segíti a Sarah-t a kőfalhoz, vagy valahova, majd hogy jön az a jelenet, hogy a Naomi fejbe veri? Vagy hogy összekeveri őket, mert ő van hátrébb? Ha lehet, ilyesmi történt, más magyarázat nem lehet erre. Nekem az a nagyon durva, írja Zsófi, hogy az Isten, hogy tényleg az Isten a pénz. De gyakorlatilag mindenki megöl mindenkit, ha lehetősége nyílik rá. Igen, pontosan. Igen, nem tudom, milyen érzés lehet, ha valaki nagyon gazdag és szegény lesz belőle, szó is van róla, hogy képtelenek elképzelni az életüket pénz nélkül. Elhalkultam, jaj, remélem aztán visszajött a hangom. Túl sok minden történik, ezt is írjátok az utolsó 30 oldalban. Szerintem a legnagyobb vipera, igen, a kérdésem az volt, hogy ki a legnagyobb vipera, és erre írjátok, hogy Naomi, mindenki, de Naomi a legundorítóbb, Marcus és Naomi, igen. Igen. Naomi, de Lornát jobban utáltam, sokan nem szeretétek a Lornát. Szerintem a legnagyobb vipera Naomi, tulajdonképpen ő is a pénze volt mindenki kiinduló pontja, bár egy iszonyatosan sérült féltékeny nő. Én azt találtam, hogy a kiadó úgy érezte, hogy a viperák túl fantasy, skiffish hangulatot kelt, ezért indult egy új címkeresés, és lett belőle a Saltwater. De az írónő imádja ezt a címet is, mert a sós víz lehet gyógyító, de lehet maró hatású is. De az a borító kriminális, írja a Laura. Aha. Fú, egyébként tényleg nem rossz a Saltwater cím sem, és teljesen értem, hogy ez egyébként egy nagyon picit nekem is már szép a borító, szó se róla, de olyan elsőre too much volt, olyan túl színes, tényleg azt érzem, hogy nem illik annyira a könyvhöz. És egyébként nekem egy ilyen tengerpartos borító lehet, hogy amúgy jobban passzolt volna, de tudom, hogy sokan szeretik ezt a borítót, meg tényleg szép lett, tehát a 21. század mindig szép borítókat, meg szép könyveket ad ki, szó se róla, csak hogy egyébként utólag így olvasva a regényt, én lehet, hogy egy tengerpartos borítót jobban választottam volna hozzá, bár hozzáteszem, hogy ez ilyenkor úgy szokott lenni egyébként, csak hogy egy pici kiadói dolgot is mondjak, hogy ugye megvették a kiadási jogot, és megvették a borítót is, és ugye a viperák borítója, amikor The Vipers, vagy Vipers, vagy nem tudom, hogy kiejteni a viperák szót, ritkán szoktam használni, azt ugyanezzel a borítóval adták ki külföldön, tehát ebben az esetben, mivel ezt a címet vették, ezt a borítót, tehát nem tudják azt csinálni, hogy akkor használják a Saltwater borítóját, de a cím viperák, ergo, meg nyilván logikátlan is lenne, egyébként hozzáteszem miért, tehát a viperák címmel és egy ilyen tengerpartos jelenettel is tök jó lett volna, de ugye a 21. század szinte mindig szerintem megveszi a külföldi borítót, úgyhogy azért döntöttek így, de szerintem a Saltwater cím is tök jó lett volna egy ilyen tengerpartos borítóval, talán mondom, szerintem jobban passzolt volna a regényhez. De ez meg közönségbarátabb borító, az biztos, úgyhogy valószínűleg ezért döntöttek így. A második halálesetre utal a Saltwater cím, először ugye Lorna a sós tengerbe akarta folytani Helent, majd nem sokkal később történt az a haláleset, amivel azt hitték, hogy Lorna az áldozat. Igen, ez lehet, Dávid, igazad van. A vipera az újjászületés szimbóluma. Valahol az elején benne van a könyvben, bejelöltem magamnak, hát újjászületés van bőven benne, plusz a vipera mar, akár csak a sós víz, Saltwater. Én így értettem az összefüggést a két cím között. Hú, Mónika, tök jó nyomozó vagy, ezt jól levezetted. És ebben a történetben mindenki mar mindenkit. Nagyon jó, a hasonlat tetszik. 3-szor, mert Renátát is lelökik. Ja, tényleg, még a Renátát is lelökik, basszus, 3-szor van lelökés. Marcusról van némi információ a 27. oldalon. Na most ezt megnézem, milyen infó van róla. Jaj, arra vonatkozik, hogy néz. Dúshaját, hullámos, aha, igen, diétál, igen, mert az asszisztense, aha. Én is arra gondoltam, hogy a szigeten a viperákat adják elő, és arra gondol Helen, mint végső leszámolás. Eső nap. Közben Claudia írja, hogy menet közben esett le az eső, a második felvonás közben, aztán tolták az előadást, de végül esőbe ment le a vége, a színpadról húzták le a vizet, és még Gubik Petra is beállt takarítani, azt a mindenit. De jó, hogy nálunk nem esett. Na nézem, még a végén mi van, mert aztán mindjárt lejár az időnk. A viperek a mai példa, hogy
pénz nem boldogít, hogy a pénz egyelő a hatalommal, megrészegíti az embert, még a legfontosabb, legszorosabb kapcsolatrendszert, a családot is megmérgezheti. A vipera motívum több helyen is megjelenik, a dráma címe, a nyaklánc, a családot mérgező, megfojtó feszültség. Ez a mondás jelentése pontosan 100 évvel a Nagy Gatsby után sem változott semmit. 66. oldal ütött nagyot, írja Dávid. Lorna kérdezi Lingé családtól. Tudjátok, mire voltam mindig kíváncsi, hogy miért szeretnek lopni az olyanok, mint ti, a gazdagok? Azon csodálkozom, hogy annyi év alatt Sarah nem írt semmit. Ja, álnéven kiadhatta volna a darabot. Hát igen, de valószínűleg a lebukás nem kockáztatta meg. Volt kvázi egy gyereke, egy új élettel, kiszabadult onnan, nem ölték meg. Azért, ha valakit meg akarnak ölni, lehetősen duplán, akkor azt gondolom, hogy a túlélés ösztöne az az, hogy inkább csendesen elérdegel, mint hogy ő most akkor drámát adjon ki. A pénz, amit azért kapott, hogy intézze el a terhességet, írja Maja. Tényleg valami ilyesmi is volt benne. Valaki azt írja, hogy talán Helen az, aki a legnagyobb vipera. Marcus miért nem kereste Sarah-t annyi év alatt? Ez is jogos, de lehet, hogy ott meg tényleg azért, mert azt akarta, hogy éljen szabadon, és hagyta így. Bár kereste volna, akkor valószínűleg lebukott volna. Naomi teljesen mellékszereplőnek van feltüntetve, igazából senki nem foglalkozik vele, csak van, aztán végül nála van a csattanó. Ha belegondolunk a valóságban, és azok az elkövetők, akik nem gyanúsak. Igen. Először még sajnáltam is Naomit, hiszen nyilván nem véletlen gyógyszerezte magát, és ívott, aztán kiderült, hogy ő a legnagyobb vipera. Igen. Alamuszi Nyuszi nagyot ugrik, írja Dia, mármint Naomi, rá egyáltalán nem gondoltam, hogyha róla volt szó, akkor mindig az alkohol, meg a gyógyszerek, és ez tök jól elfedte a ráterülődő gyanút, neki közben totál megbomlott az elméje. Nekem az is erős volt, hogy a Helenre ő amúgy a lányaként is tekintett. Ja, igen, volt ilyen rész is. Mindháromnő megölt valakit, a férfiak meg mind ártatlanok. Pedig az elején ők voltak a leggyanúsabbak. Tényleg, milyen érdekes ez is. Jó, hát az első szikláról elek, és tényleg Richard követte el. Igen. De hátraállt, csak hát tudjátok, ez az ilyen balesetszerű, de hát mégsem nézte meg minden a feleségében, meg elhitte, hogy meghalt. Meg végül is okézta Marcusnak, hogy elmegy és elintézi, tehát hogy nem számított neki, hogy meghalt Sarah. Igen. Nekem amúgy a kedvenc jelenetem az volt, amikor Sarah direkt véletlenül lából lőtte Richardot, mert azt hitte tőkehal, ott jött vissza az orvosásig. Tényleg amúgy basszus volt egy ilyen. Tényleg volt egy ilyen benned. El is felejtette. Jaj, tényleg volt benne. Nyakéket tette volna Mancia borítóra. Igen. Angolul a Saltwater címe volt angolul a Saltwater a színdarab címe. Na, akkor viszont ez megmagyarázza. Azért nem vették a végén észre a Renata Sarah cserét, mert Richard megjött időközben, és Marcus bement vele a házba. Naomi meg azt nézte, hogy biztosan elég messze bementek el a házba, aztán Sarah ott maradt hátul a kertben, és Renata oda ment segíteni. A viperák rögtön támadnak félelmükben, nekem nagyon egyben volt így a borítóval. Jól passzolt a történet, ez a borító egyedi volt. Na, tök jókat írtatok, úgy látom azért felborzolta a kedélyeket ez a regény, meg hogy a többségnek azért így tetszett, meg amúgy tök jól tudtunk róla beszélgetni, szerintem. Közben lassan lejár az időnk, úgyhogy zárásként még néhány gondolatot szeretnék veletek megosztani. Egyrészt például azt, hogy mit olvastam még a hónapban. Mindjárt mondom, csak nézem, mit jelöltem be. Na jó, igen, jaj, három nyertes. Tudjátok, hogy most már egyébként azt hiszem, hogy tavaly augusztusban kezdtük, úgyhogy épp egy éve van az, hogy minden hónapban 3 embernek oda ajándékozom a közös könyvet, a következő közös könyvet. Ehhez csak az adott hónapban, a témában ajánlanatok kell a NIOK csoportban, és a NIOK admin társaimmal, barátaimmal választjuk ki, hogy ki az a 3, aki megnyeri a közös könyvet.
és ez most is így fog történni, és ebben a hónapban 3 ember ajánlóját értékeltük nagyon. Egyébként tényleg ennek nem titkolt célja az, hogy tavaly augusztus előtt kezdett már a csoport így elsikkadni. Jaj, nem is mondtam, 150 000-en lettünk, juhú, gratula mindenkinek, és kösz, hogy itt vagytok, és főleg, hogy velem tartotok itt a kibeszélőkön, most már sokan 83. alkalommal adott esetben. Szóval nem titkolt célja az, hogy minél több ajánló legyen, jó ajánló legyen a témában, hiszen tényleg amúgy mindenki azt olvas, amit szeretne, de azért nem baj, hogyha azért megmaradunk alapszinten a csoport alapjánál, nem találtam erre jobb szót most, ugye minden hónapban van egy téma, és abban a témában olvashat bárki bármit, és van egy közös könyv, szóval azok a díjazók, akik vagy a közös könyvről írnak, vagy a témában írnak ajánlót a hónapban, tehát kvázi részt vesznek a játékban, de egyébként persze mindenki azt olvas, amit akar, hiszen ez egy olvasás népszerűsítő kezdeményezés és csoport, és tök jó, megosztjuk egymással az olvasmányainkat, de ha benne szeretnétek jönni a játékban, akkor a feltétele ez, hogy a témában kell olvasni, és aki nyerte, Szabó Szilvi, Bátor Viktória, és Fihné, Kövi Éva, ti 3 lányok, nagyon-nagyon gratulálunk, itt van nektek a taps, köszönjük szépen, és szuper ajánlót írtatok ebben a hónapban a csoportba, és írjatok rám, vagy bármelyik NIOK adminra, léci, e-mail cím, telefonszám, cím, név, hogy hova küldhetjük a következő havi közös könyvet. Nekem nyugodtan írhattok egyébként Messengeren, figyelni fogom az engedélykéréseket, mert sokszor ott landol. Ha valaki tudja, akkor be is tegelheti. Szabószi, itt vagy? Igen, most ez komoly, te nyertél pontosan. Jaj, úgy örülök, amikor olyan nyer, aki itt van, annyira hálás vagyok. Szóval nagyon köszi, Szilvi, tök lelkes voltál már a hónap elején a könyvvel kapcsolatban, meg a témával kapcsolatban, tök jó ajánlót írtál, meg azt hiszem nem is egyet írtál ráadásul, úgyhogy nagyon gratulálok neked. No, akkor ami van még, amit olvastam a hónapban, Manon virágai, most már nagyon régóta nagyon sokan ajánljátok, ezzel kezdtem, mert ez rövidebb volt, a másik könyve nagyon vastag, tényleg fantasztikus. Szóval nem tudom ki az, aki olvasta, biztos rengetegen, mert azért már nem új, de nagyon-nagyon jó volt ebben a világban benne lenni. Hogy is hívják a főszereplőt? Amandának hívják a főszereplőt, akiről az elején kiderül, nagyon-nagyon röviden elmesélem csak a sztorit, hogy annak, aki még nem olvasta. Nagyon komoly tragédián van túl, de nem szeretném leszpoilerezni, hogy mi történt az életében, de emiatt otthagy mindent, és kibérel egy vidéki kisházat, és ő szeretne magányosan, elvonultan, csak a sötétben létezni. És az, ahogy ő elkezd kapcsolódni a házhoz, a ház előző lakójához, annak az emlékei kapcsán, vagy azokon keresztül, és elkezd a kerthez kapcsolódni, mert hogy az a nő, aki előtte ott lakott, annak nagyon fontos volt a kert, és hogy virágokat kezd elültetni, és növényeket kezd elültetni, és elkezd kapcsolódni a fákhoz, és a természethez, és az állatokhoz, az egy fantasztikus nyílás, és egy fantasztikus gyászfeldolgozó sztori. Nagyon szép, nagyon szomorú sok helyen egyébként, mert tényleg nem tudom, hogy épésszel föl lehet dolgozni ezt a tragédiát, ami ezzel a nővel történt, de egy nagyon-nagyon szép történet lesz belőle igazából. Nagyon szerethetőek a karakterek, és tök jó volt olvasni, tök jó volt ebben a világban lenni, és úgy nagyon, aki szereti azokat a sztorikat, amikor így vizuálisan így megjelenik minden, a ház, a főszereplő, a kert, a mellékszereplők, annak ajánlom, mert szerintem egy nagyon szép, lassan folydogáló, de nagyon-nagyon szép történet, nem kell nagy csavarokra számítani, de ha valaki egy ilyen kis szép, kedves, ugyanakkor azért megható és lélektani regényt olvasna, akkor annak abszolút ezt ajánlom, ez a tökéletes olvasmány, nagyon-nagyon szerettem. És amit még olvasok, újraolvasás, Dolly Alderton Szellemek, nem tudom, nagyon szerettem régen, és szeretnék újraolvasni, úgyhogy ez az egyik ilyen újraolvasós könyvem, mert kíváncsi vagyok, hogy ugyanannyira tetszik-e, mint régen. Egyelőre nem nyilatkozom, mert kb. Felénél vagyok, és csak néha veszem elő. Benne vagyok Annie Ernaux lány történetében, ugye előző hónapban olvastam tőle az egyszerű szenvedélyt, és zseniális volt, úgyhogy most ebben vagyok benne, hát Annie Ernaux fantasztikus, ez egy kedvenc íróm, úgyhogy ez is fantasztikus. És közben olvasgatom az Olvasónők veszélyeseket, ezt a könyvtárból hoztam ki, mert nem szerezhető be, és néha-néha beleolvasok, híres festmények vannak, amelyen olvasónők vannak, és nagyon szeretem ezt a könyvet, kár, hogy már nem kapható, ha valakinek megvan és nem kell, akkor léci, adja el nekem. Úgyhogy így.
megköszönöm a figyelmeteket, későre jár. Ti is írjátok be közben kommentben, hiszen még visszaolvasható, meg biztos mások is kíváncsiak rá, hogy ti mit olvastatok a hónapban. És van még néhány nap júliusból, ha van kedvetek, akkor most olvassatok szabadon, vagy olvassátok akár el ezt a könyvet, amit most ajánlottam, vagy bármit, amit szeretnétek nyilvánvalóan, és szerintem egy nagyon-nagyon jó könyvünk lesz augusztusban, én imádtam olvasni, és nagyon-nagyon sok mindenről fogunk tudni beszélgetni, nem egy ilyen nagy csavaros soarra kell számítani, így a krimi után direkt valami más jellegű, vizekre vezünk, viszont nagyon mai történet lesz, és szerintem szeretni fogjátok a karaktereket, és olyan, mint hogyha tényleg az életből egy kis szeletkét kapnánk. Legyen elég ennyi spoiler azoknak, akik kitartottak és itt voltak velem. Legyen szép az estétek, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok, puszi!